Na, most itt vagyunk. A Csukás kollégiumnak az illegálisan tartott pálinkafőző üzem, ahol én megjártam a pálinkát főzni. Nézd meg ilyen faszányosan. Nézd meg, ilyen technika. Oda tettem még a 11 dél magasságába. Este 6-ra készen is lesz. Szagold meg. Húzd meg, kóstold meg, kóstold meg. Hát nem live, figyeljetek rá. Még nem olyan jó. Lájkolod? Lájkolod? Lájkolod. Majd mindenki lájkolni fogja. Kis örömmel nekiállunk. Lecsapoljuk, ilyen jó faszányosan. Azt mehet bele. Ennyi. És a másik pohárban mi rejlik? De ezt tudnám. De a kamerán keresztül fekete, mint a bűn. Kóstold meg, és mondd meg, hogy lájkolod, vagy nem lájkolod. Húzd le azt a pár korcsot. Lájkolom. Csak most ki.